Szeptember 25-i adásunkban Zöldi Anna építésszel, építészeti újságíróval beszélgetünk építészeti kritikáról, építészeti újságírásról. Igen, én is azok közé tartozom, aki azt mondja, hogy nem jó lenne, hanem kell, hogy legyen építészeti kritika. Nekem építész szempontból azért, hogy valahol szembesüljek azzal, még akár becsomagolva is, hogy mit csináltam, de legalább ennyire fontos az, hogy a laikusok valamennyire megértsenek dolgokat. Hát ez egy másik, tehát de ennek nem ugye is két iránya van. Nem kimondva azt, hogy ez a jó, ez meg a nem jó, ez a szép, ez a nem szép, hanem hogy egyáltalán... Értelmezni tudják magát az épületet. Tehát, hogy ez a másik nagyon nagy luk ebbe, vagy vakfolt ezen a térképen, hogy nincs kapaszkodója az embereknek ahhoz, hogy értelmezni tudjanak egy építészeti alkotást, és ez mondjuk az a rész, ami engem jobban izgatott, és próbáltam ebbe az irányba mozdulni. Egyébként, amit pedig te mondasz, hogy kellene kritika az építészek számára, avval az a gond, hogy aznak évtizedeken keresztül, tehát ahhoz hatalmas háttértudás kellene, hogy az ember releváns kritikát mondjon. Én azt gondolom, hogy az irány az valóban az kéne, hogy legyen, hogy a laikusok fele nyitni. És akkor ez magával hozná aztán azt, hogy kialakul egy olyan építészeti kultúra, amiről aztán lehet beszélni, mert a 120. pont ugyanolyan házról, ami megfelel valamilyen trendnek, már nem lehet a sok újat mondani. Ebben sajnos. Kinek van dolga? Ebben jó lett volna, ha kinevelődik egy olyan újságíró generáció, aki ír az építészetről. Én egyébként úgy tudom, hogy a MOMÉN most van ilyen képzésre, legalább egy fél éves kurzus, vagy egy éves ilyen íráskurzus. Most meg nem mondom, hogy kik csinálják, de van. Mintha Hartmann Gergely nevére emlékeznek, de ez egyáltalán nem biztos. Tőle kitelik. Igen, hát igen. Szóval azért vannak elvétve, akik írnak, hogy ez kimúlik, hát sokat kell publikálni ilyen orgánumokon. A Kék csinált például hosszú évekig egy sorozatot a Narancsba, a kortárs építészetről. Tehát én azt gondolom, hogy ez a kulcs, hogy megjelenjenek nem szakmai felületeken építészetről való írások. Ugye most azért elég sok helyről folyik a környezetvédelem, fenntarthatóság, ökológiai lábnyom, én nem tudom micsoda. Mi is kamaraként próbálunk néha ilyen-olyan beszélgetéseket szervezni, meg konferenciákat. Te hogy látod, hogy a mai magyar társadalom ezt ilyen kipipálja, meghallgattam, lehet, hogy esetleg szelektíven gyűjtöm a szemetet, de hogy mi kellene ahhoz, ebben van-e felelőssége az újságírónak, vagy bármilyen médiának, hogy ez, tehát hogy elérjük azt a kritikus szintet, amitől kezdve ez már valahogy az életformám részévé válik, és nem csak ilyen divatos téma. Hát a kritikus szintet nehéz dolog. Kritikus szintet szerintem akkor fogjuk elérni, amikor nem lesz mit enni, meg nem folyik csapatból víz. De mert addig a kényelem motivál. A szelektív személygyűjtés az kényelmes, mert ott vannak lenne a szelektív kukák, csak le kell battyogni. De ha már az üveggel például, ugye, azzal már én is bajba vagyok, hogy azt most akkor hova tegyem. Egyébként a fiatalokban abszolút megvan. Tehát ugye mi most a saját generációnk szemszögéből látjuk a dolgokat. A fiatalokban nem, hogy megvan, de szorongás szintjén van meg ez, hogy mi fog történni a világgal. És ők szerintem erre ügyelnek. Nem feltétlenül a technikai részére, hanem arra, hogy ne fogyasszanak túl, hogy ne vegyenek olyasmit, amire nincs szükség, hogy ne tároljanak millió cuccot. Szóval, hogy ez egy szerintem messzebbről indul, mint a zöld gondolkodás, de az is persze állati fontos. Borzasztó nagy szerepe van a médiának, és a médiából ne hagyjuk ki a Facebookot, vagy mit tudom én, hogy már melyik csatornák vannak, amiket ők használnak, de hát sokkal erősebb hatású. Tehát ami ott megjelenik, az van, arról tudnak az emberek. És hát erről
akármikor pörgeted, minden második poszt erről szól.